Zemplén vármegye a Magyar Királyság legészakkeletibb vármegyéje volt, amelynek területét 1920-ban a trianoni döntés nyomán Csehország és Magyarország között osztották fel. Az egykori 12 járásból mindösszesen 5 maradt magyar terület. Ma egy 300 fős kis település Zemplén, amely azonban több érdekességet is magában rejt. Ez az épület, amelyet itt lehet látni, 1666-1668 között épült föl. Dominikus Ursulinus építőmesternek vagy fundálómesternek az irányításával 1668 nyarára készül el a vármegyeháza, és 1668. július 12-én tartják ebben az épületben az első vármegyegyűlést. Zemplén mezővárosa a 18. század első feléig tölt be megyeszékhelyi feladatkört. Mivel ez egy viszonylag kisforgalmú, elzárt település, Zemplén vármegyének a mezővárosai sorában már nem a legjelentősebbek közé tartozik a 17.-18. század folyamán, így fokozatosan veszít központi szerepköréből. Az 1700-as évek közepére egyértelműen Sátoraljaújhely válik Zemplén vármegye székhelyévé. Az egykori vármegye háza ma helytörténeti kiállításnak ad helyet. A település régi vágya, hogy a már elkészített tervek alapján modern kiállító helyiségekben tudják majd bemutatni a vármegye és az épület történetét. Még egy látnivaló mellett nem szabad elmenni, ez pedig az egykori mintegy 3,6 hektáron elterülő földvár, amelynek titkait lassan, de folyamatosan tárják fel a szakemberek. Alapvetően nem földből készültek, hanem minden esetben ezekben a sáncokban van egy kazettás vagy rácsos faszerkezet, amit sok esetben kővel is megerősítettek, és hát ezeknek a közeit töltötték ki agyaggal, földdel, és hát hogy ezek a várak elpusztultak, tulajdonképpen ilyen lapos kör alaprajzú gyűrűk képződtek ezekből a várakból, mert a vaskorban is használták erődített telepként ezt a területet, és aztán a vártól nem messze a Szélmalomdom nevű lelőhelyen találták meg 1959-ben a híres honfoglaláskori zempléni fejedelmi sírt, ami az egyik legjelentősebb honfoglaláskori temetkezés a Kárpát-medencében. Maga a vár, amit mi földvárként nevezünk és ismerünk, a 10.-11. század fordulóján jöhetett létre, de nem kizárt, hogy volt 9.-10. századi előzménye már ennek a várnak. Az biztos, hogy aztán a 13. században, az 1200-as évek első felében kővel is megerősítették ezt a várat, és nagy valószínűséggel a tatárjárás idején pusztulhatott el úgy, hogy hadászati funkcióját, szerepét elvesztett. Ma, ha felsétálunk a dombra, beláthatjuk az egykori földvár területét. Ezzel együtt érdemes a településen is egy könnyed sétát tenni, hiszen a Bodrog folyónak köszönhető természeti környezet kiválóan alkalmas egy kis fizikai és lelki feltöltődésre is. Bodrogolaszi több szempontból is gazdag, épített kulturális örökségét tekintve. A 902 éves Árpád-kori templom első említését 1201-ben Imre király oklevelében találhatjuk meg. A római katolikus plébánia templom a Bodrog jobb partján áll, mint erődtemplom. Az értékét pontosan azt adja, hogy a középkori magyar falusi templomoknak megőrizte azt a harmonikus épület egységét, amely a félköríves záródású szentélyből, a kicsi szentélyből, a négyszögű téglalap alakú hajóból és a négyzet alakú toronyból együtt épül föl. És bár a falusi templomoknál nem mindig szoktak tornyot építeni, nyugati tornyot, itt megtalálható, és elsődlegesen a reprezentáció jegye volt, de belül pedig a kegyúri karzat foglalja el a helyet a templom tornyának az első szintjén. A pálosok később gótikus jegyekkel rendelkező ablakokat vágtak, és valószínűsíthetően az ő munkálkodásuk nyomán jött létre a sekrestye is. A barokkor is nyomot hagyott a templomon. A 18. században újraépítik a templom egy részét, miután a talaj megsüllyed a bodrog miatt, és beomlik az épület egy része. Az 1970-ben elvégzett műemléki helyreállításnak köszönhetően ma is megcsodálhatjuk a több mint 900 éves templomot. A település másik éke a Lónyay kastély, melyet Lónyay Ödön az 1860-as években Ybl Miklós terve szerint építtetett.
A kommunizmus idején a kastély MÁV nevelő otthonként is működött, majd a rendszerváltozás után visszakerült a bencések tulajdonába. A kastély, mely jelenleg az ökumenikus szellemű katolikus Semenöv közösség háza, jelentős felújításra szorul. Egyrészt a svájci villákat, lakokat idézi, másrészt a tornyával, ez a nagyszabású romantikus jelleget. 35 szobája van, emeletes, és több emeletes, kétemeletes maga a tornya. Második világháború miatt a házaspár elmenekült Pannonhalmára az oroszoktól való félelmükben, és akkor a bencésekre hagyományozták ezt a kastélyt. Természetesen az államosítás ezt keresztül húzta. Ebben a szocialista időszakban mindenféle toldaléképületet ragasztottak a nyári rezidenciához, és ezzel elveszítette a korábbi impozáns megjelenését, és ahhoz vezetett, hogy a műemlék listáról is törölték. A kastély felújításán a Semenöv közösség tagjai saját erőből folyamatosan dolgoznak. A legszembetűnőbb fejlődés jelenleg a kápolnán látható, de a remények szerint hamarosan a teljes épület és a 12 hektáros park, benne a több mint 170 éves kőrissel újra régi fényében tündökölhet. Hildesheimi Szent Godehard vagy Gotthard a középkor egyik legjelentősebb nyugat-európai szentje volt. Egész Bajorország legnagyobb építőjének és pedagógusának tartották. Az ő nevét őrzi az a kőhíd is, amelyet a ma Szlovákia területén található Lelesz település határában tekinthetünk meg, a maga természetes környezetében. Ez a híd jelentős szerepet töltött be két régió összeköttetésében. A 14. században épült gótikus híd Zemplénből Szabolcsba vezetett, és nagyon fontos átkelőhely volt, hiszen a Tisza egyik mellékfolyója, a Tice folyt valamikor itt, aminek a kiszáradt medrén áll most ez a híd. Ma is áll ez a híd. A kőhídnak azonban ettől sokkal összetettebb feladata volt. A település másik nevezetes műemlékével, a premontrei kolostorral is kapcsolatban állt. Azért volt lényeges, mert a leleszi kolostornak, a premontreieknek nagy birtokaik voltak, szántóik, erdőik, nem csak Zemplénben, hanem a közeli Szabolcs megyében is. Ezek adták a kolostor jövedelmét, másrészt pedig áru megállító joga vagy hídvámot szedett, és ezek is a bevételt jelentették. Ez a híd tehát összekötötte Zemplén és Szabolcs területét, és fontos közlekedési út volt. A leleszi kőhíd 2 szekérnyomnyi szélességű, 4 boltíves, mindkét végén enyhén szélesített felhajtójú építészeti műemlék. A boltívek elosztása és az egykori mederben nyugvó vaskos támpillérek igen nagy terhelhetőségről tanúskodnak. Ennek is köszönheti, hogy az elmúlt 7 évszázad alatt sem háborúk, sem árvizek nem tudtak komolyabb kárt okozni benne. A híd máig megmaradt, egy kicsit azért változott, mert 1802-ben, amikor a Csehországból ide települtek a szerzetesek, akkor hoztak magukkal 2 szentet, Nepomuki Szent Jánost és Szent Gotthard, és ezeknek a tiszteletét is hozták. És a híd elnevezése ezekről a szentekről, a szentről Szent Gotthardnak nevezték. A szobor állt egyes források szerint 1848-ig, mások szerint 1948-ig. Eltűnt, ma már csak idézőjelbe téve jelentősen, de megmaradt a gótikus híd. A Szent Gotthard híd gondozását ma a település végzi, amikor egy-egy lapos kő, engedve az időjárás és az idő vasfogának mégis kikívánkozik már a falszerkezetből, az itt élő gondos kezei nyomán visszakerül régi helyére, úgy, hogy abból az utókor semmit se vegyen észre, és méltó módon hirdethesse tovább az elődök örökségét. Az Árpád-kori eredetű magyar falu Doboruszka, mely a Bodrogköz északi csücskében fekszik, ma már a magyar nemzet egyik zarándokhelye.
A falu Szentkereszt felmagasztalása tiszteletére szentelt római katolikus templomát a Dobó család építette 1500 körül. A szentély padozata alatt 2008-ban találták meg a hősi egri várkapitány, későbbi erdélyi vajda Dobó István földi maradványait, majd még ugyanezen évben, június 28-án ünnepélyes keretek között újra temették. Azonban nem csak a lelet volt egyedülálló, hanem a hely is, ahová újra temették. A Bodrog köz kiemelkedő történelmi családjai között előkelő helyet foglalnak el a Dobók. A Dobó család igazi nagy korszaka a 16. század. Ahol most állok, ahol most vagyunk, Dobó-Ruszka, maga a hely, maga a templom is rendkívül érdekes és izgalmas, már azt mondhatnám, hogy unikális helyen vagyunk, ugyanis itt az Árpád-korból származó templom mellett a 19. század végén létrejövő bővítés során fölépül egy másik, egy modern templom, a korszak igényeinek, a mezőváros igényeinek megfelelő templom, és mivel ez egy szakrális hely, a Dobó család temetkezési helye, sőt Dobó István, az egri hős temetkezési helye, ezért itt annak idején a tervezők úgy döntöttek, hogy nem a régi templomot fogják majd megnyújtani, vagy kiszélesíteni, vagy ennek a szentélyét akarják átalakítani, hanem pontosan a régi templom mellé, a temetkező templom mellé építették föl az új templomhajót, így tényleg egy nagyon érdekes szakrális tér jön létre. Az itt található Vörösmárvány síremlék alsó része eredeti, a fedlap másolat, melynek eredetije az egri Dobó István Múzeumban található. Dobó István itt látható síremlékje két részből áll. A fedlap másolat, a fedlapot még a 19. században Egerbe szállították, lényegében az emblematikus védelem és a hősies ostrom a vár megvételének az emlékére, tehát az eredeti ott látható, viszont az oldallapok eredetiek, nagyon szép 16. századi késő reneszánsz síremlékkel van dolgunk. Hogyha gondosan megnézzük és körbejárjuk ezt a síremléket, akkor egyrészt láthatjuk a Dobó család címerét, illetve a két hosszanti oldalon pedig Dobó Istvánnak a különböző betöltött hivatalait, természetesen szerepel rajta az egri várkapitányság, szerepel rajta az erdélyi vajdaság is, tehát szépen fel vannak tüntetve, hogy Dobó hol, milyen helyszíneken állt helyt. A dobó-ruszkai sírhelyet és ezzel együtt a templomot több ezren látogatják meg egy évben. Az egri várkapitány tisztelői minden év novemberében Dobó István emléknapokat is szerveznek.